Hát tegnap fogtam egy 6 kilós mahit, és ennek feldolgozási variációit szeretném most megmutatni. Először is ugye levágtam a farkát, fejét, megtisztítottam, kibeleztem, felvágtam 4 darab részre, 2 felső és 2 alsó részre. Most megmutatom, ez a egyik felső rész. Ugye látszik, hogy na, például ezzel most azt fogom csinálni, hogy 2 ujj vastag darabokra felvágom, és kirakom szárítani, besózva, néhány nap elég, és így tartósítom. Lehet esetleg ecetbe tenni, ugyanilyen kis darabokat, befőttes üvegbe, ez is tartósítja. És így a ecetes eljárással hónapokig is tartósítható. Hát a következő érdekesség ez lehet ugye a halat citrommal is tartósítani. Felvágtam kisebb darabokra és tartósítottam. Minden szigeten nem lehet kapni citromot, vagy keveset, lehet viszont olyat kapni, mintha citrom lenne. Ezt használtam. Továbbá én ezt néha megszoktam főzés nélkül enni. Ez egy tipikus csendes óceáni eljárás. Kókusztejjel összekeverve 1-2 órát hagyjuk állni, és utána nagyon finom ízű lesz, és megesszük. Hát ugye az hagyományos eljárás a sütés, itt most megsütöttem reggelire fokhagymásan, kis olajban. Hát lehet nagyon sokféle másban is, hát lehet indiai fűszerekkel, curryvel, vagy lehet esetleg, hát végtelen eljárás van ezekre. Néha a fejét és a szárnyat is, a uszonyát is felhasználom, és akkor levest csinálok ínségesebb időkben, de hát most erre nem volt szükség. Szóval ez a reggelim, lehet látni, hogy